A pinceépítő sorozat előző részében a középen futó csatornacsövet elvezettem a gödör oldalfala mellett, és végre a gödör ásása is kész lett. Azt a videót úgy zártam, hogy jöhet az ajzatbetonozás, de aztán rájöttem, hogy az nem igazán lenne célszerű, hogy a falból kivágott több száz kilós betondarab a friss ajzatbetonra essen, ezért a kivágást kell előbb megcsinálni. Ehhez felállítottam egy kis állványt, majd felmértem és jelölő sprével felfújtam a vágások helyét a falra. A talaj szintjében van egy betonperem, amit szintén le kell vágnom, mert az építendő zsalukő falnak útban lenne. Erre is felfújtam a vonalat, ahol vágni kell. Mivel a betonfűrészgépem nem éri át egy oldalról a fal teljes vastagságát, hogy a fal túloldalán is lássam, hogy hol kell majd vágni, a sarkoknál átfúrtam. Először a betonperem levágását csináltam meg, amihez inkább elszedtem az állványt, mert útban volt. A 40 cm-es lapátmérőjű Vevor betonfűrészről már van egy bemutató videóm, amit a jobb felső sarokban megjelenő linken meg is tudsz nézni. De az igazi tesztje most jött el. A leírása szerint 17 kg, és legalább annyinak érződik is, amikor vágás közben meg kell tartani. Nem gyerekjáték, az biztos, de az ereje sem az. Lassulás nélkül viszi a betonfalat. A vágótárcsa hűtésére és a keletkező por mennyiségének csökkentésére vízbevezetéssel is ellátták, amihez gyárilag egy kis szivattyút is adtak, de ez az első használat után beszart, így inkább egy slaggal a csapra kötöttem a gépet. Ez egy nagyon mocskos és hangos munka, ezért védőszemüveg, hallásvédő és légzésvédő használata is erősen ajánlott. Ez utóbbit én nem viseltem, de meg is bántam, mert még másnap is jött fel a tüdőmből a por. A felső vízszintes vágáshoz fel kellett emelni az állványt, hogy a nehéz gépet a megfelelő pozícióban tudjam tartani. Ez a gép körülbelül 15 cm mélységben tud vágni, az én falam viszont 17 cm széles. Hogy a túloldalról is pontosan fel tudjam jelölni a vágás helyét, még néhány helyen átfúrtam a vágáson keresztül. Az Akus Drill Pro fúrógép most is jó szolgálatot tett, erről is van bemutató videóm. Ez mi? Mégis, hogy így gyakorlatilag majdnem minden kihúzásnál így lejön a tokmány a fúrószárról. Hát mi az Isten, az SDS Plus-nak nem így kellene működnie. Én nem tudom, ez szar a tokmánya ennek a gépnek. Korábban volt róla bemutató videóm, akkor
Nem használtam ilyen sokat, de basszus, ez nagyon bosszantó, hogy gyakorlatilag minden egyes kihúzásnál elengedi a fúrószárat. Na hát erre nem számítottam, hogy itt még ennek a falnak ilyen, hát nem is tudom, egy 40-45 centi mélységig van egy alapja. Ez az előbb nem látszott, mert itt a föld még előtte így eltakarta, és azt hittem, hogy ez csak egy ilyen kb. 10-15 centi magasságú ez a beton. Hát így nem csoda, hogy nem akar kijönni, kidőlni ez a kivágott rész, úgyhogy most itt is még el kell vágnom itt ennek az alapnak az aljáig. Most itt a géppel levéstem ennek a falnak a síkjáig, hogy itt minél mélyebben be tudjak vágni, úgyhogy ez jön most. Hát azt reméltem, hogy nem kell már vágni, mert múltkor 2 nappal ezelőtt csináltam, akkor majdnem megdöglöttem a porba, de hát de. Sem mozdul. Pedig már itt is körbevágtam. Ide nem tudott hozzáférni a fűrészlap, ugye itt a sarokba, itt átfúrkodtam, amilyen 30 centis fúróval, amennyire csak tudtam. Itt el van vágva, körbe el van vágva, a túloldalról az alapja is el van vágva, és nem mozdul. Nem tudom most még mi a francot kell csinálni. Hihetetlen. Egyrészt megdöglök, 35 fok van, nem látok az izzadságtól, annyi folyik a szemembe. Másrészt nézd meg, már nem tartja semmi. Itt látszik, hogy alul már átlátszik, ott van a gödör, semmi nem fogja alul. Körbe is nézd meg, mindenhol átlátni a vágáson. Ilyen kisebb részeken nem, de hát ott egyszerűen csak az a sár van, ami a vágás során visszamaradt, az a nedves por. Nézd meg, fölül is, végig át van vágva. Itt a szélén is átfúrkodtam, ahol ugye a legszélén, hogy nem mentem túl a koronggal, és ezért ott nem lehetett teljesen átvágni. Ott is átfurkáltam, hát ott is át van furkálva. Itt is végig át van vágva, alul nem tartja semmi, és nem esik el, nézd meg se,
Mozdul. Most ezt mi tartja? Na, hát. Na, most az van, hogy körbe furkáltam mindenhol, és a maradék helyeken is mindenhol, és egyszer csak arról sajnos pont nincs felvételem, hogy látod, egy ilyen 20 centivel így lejjebb zuttyant, de mivel sajnos, nem tudom mennyire látszik, itt egy nagyon kicsit beljebb jön a vágás itt, ezért itt beleszorult. Ahelyett, hogy kiesett vagy kidőlt volna az egész, itt alul megszorult, és most egyszerűen nem tudom se bedönteni, mert meg van szorulva, pedig látod, itt elég nagy hely van, meg mivel be van vasalva, igaz, hogy ilyen vékony, nem is tudom milyen ez, ilyen 5-ös vas körülbelül, ezért szétvésni a nagy géppel elkezdtem, de nem olyan könnyű, mert ugye be van vasalva az egész. Úgyhogy nem tudom, most akkor lehet, hogy szét kell vésnem az egészet, ahelyett, hogy ide beesett volna az egész, mert most itt be van szorulva. Azt meg nem szeretném, hogy ide befelé dőljön. Az a baj, azért nem tud kidőlni előre, mert itt mögötte, ez meg itt van a talaj, és itt beszorult, itt körülbelül itt van megszorulva ebbe a magasságba, és itt ki tudna fordulni, hogyha itt az alja az itt befelé el tudna fordulni. Tehát lehet, hogy most itt igazából itt ezt ki kellene ásnom, és akkor ki tud billenni arra, és akkor kiesik oda, és ott a földön könnyebb lenne majd szétvésni apróra. Itt amúgy is ki kell szedni ezt a talajt, majd egy ilyen rézsűt csinálni, mert ugye itt lesz a lépcső. Lefelé, ugye azért is vágtam itt ki, itt megy majd le a lépcső, azért ilyen alacsony itt a kivágás, mert ugye az ajtó félig már a talajszint alatt lesz. És itt lesz a lépcső. Itt fönt is be van szorulva, itt ezen az oldalon egy kicsit így megdőlt oldalra. Hogy az a... Bazd meg.